Így 5 meccset minden induló gárda részére garantálnak a szervezők. 7. alkalommal rendezik meg Nyíregyházán a téli felkészülési tornát, és immár negyedszer mérik össze műfűvön tudásukat a csapatok. A Városi Stadionban pénteken megtartott sorsoláson ott voltak az érintett együttesek képviselői, és a névsort látva elmondható, hogy a megyei futball krémjét láthatják majd 7 hétvégén keresztül a futballbarátok. A megyéből 12 MB3-as csapat, 8 megyei osztályú csapat és 4 megyei másodosztályú csapat. Ebben természetesen benne van a Nyírsulinak az U19 és U17-es csapata is. A megye krémje itt van ezen a tornán, sőt még más megyéből is, hiszen Borsod megyéből a Cigán csapata is itt szerepel. Én azt hiszem, hogy január 15-től február 27-ig, hiszen akkor rendezzük a döntőt, fantasztikus mérkőzéseket láthatnak a kilátogatók a Nyíregyházi stadionban. Minden szombaton és minden vasárnap reggel 8 óra 30 perckor kezdünk, és egészen este 18:30-ig zajlanak a mérkőzések. Ebben változások akkor lehet pici csúszás, hogyha nagy mennyiségű hó jön le, de a munkatársaim, a Nyírsuli Kft. Munkatársai mindent elkövettek tavaly is annak érdekében, hogy ha az országból bárhol nem tudtak mérkőzést játszani, Nyíregyházán a stadionba le tudtuk játszani, hiszen nagyon jó tapasztalatok vannak már ebbe, és begyakorolt munkatársak dolgoznak és takarítják a havat. Figyelembe véve az időjárási viszonyokat és azt, hogy a felkészülési időszakban minőségi ellenfelekkel játszhatnak a csapatok, nem meglepő, hogy gyorsan megtelt a 24-es tábla. Egy hét alatt újból megtelt a 24-es létszám, egy csapatnak hagytunk lehetőséget, hiszen a Nyíregyháza Spartakusnál bíztunk benne, hogy ők is részt vesznek a tavalyi évekhez hasonlóan, de ők más irányú, magasabb szintű ellenfelekkel kívánnak játszani, hiszen az NB1-re készülnek. Ezért a Kisvárda került utolsó pillanatba be, és ezúton is köszönjük nekik, hogy eljöttek erre a tornára. Új csapatok is vannak, hiszen Nyírvasvári, Nyírbátor és a Kisvárda csapata természetesen színesíti majd ezt a programot. A tavalyi évben is 2 bajnokot adtunk, a tornán segítettük őket ahhoz, hogy jó felkészüljenek, a Kemecse és a Újfehértói is bajnokságot nyert, bízunk benne, hogy most is így fog történni, hogy lesznek itt bajnokok. A csoportküzdelmeket követően állva maradó 8 csapat kieséses rendszerben folytatja majd a küzdelmeket, a győztes kilétére pedig a február 27-i döntőt követően derül fény.